Szívesen jár horgászni az Alafolyóhoz, és a Balatonban idén-nyáron is megmártózik majd. Hogy ezeket a programokat nyugodtan élvezhesse, azért a Zalaegerszegi szennyvíztelep nap mint nap sokat tesz. A Zalaegerszegi szennyvíztisztító telepen vagyunk, ahol Zalaegerszeg és a környező 47 település szennyvízét fogadjuk, és napi 13 000 köbméter mennyiségben tisztítjuk. A telep egyik különlegessége, hogy működtetésen nem igényel állandó emberi jelenlétet, mivel folyamatfelügyelettel távolról is lehet irányítani. Diszpécser szolgálat és 24 darab technológiai kamera figyeli a működést, amin a szakemberek akár otthonról is megnézhetik, hogy mi zajlik a szennyvíztelepen. Így, ha valamilyen fennakadás történik, azonnal látják, mit kell tenniük, hogy minél gyorsabban el tudják hárítani az adott hibát. De hogyan is zajlik pontosan a szennyvíz tisztítása és a víz visszaengedése a természetbe? Szeretett élővizeink, a Zalafolyó és a Balaton védelme érdekében a Zalaegerszegi szennyvíztelepen ehhez is különleges tisztítási technológiát alkalmaznak. A telepre beérkező szennyvizet először szétválasztják a szilárd szennyeződésektől. Ezt egy olyan gépi finomrács segítségével végzik, ami a 3 mm-nél nagyobb szennyeződéseket szűri ki. Ilyenek például a nedves törlőkendők, melyeknek egyébként nem lenne szabad a szennyvízbe kerülnie, mert dugulást okozhatnak a csatorna műrendszerében. Ezeket a kiválasztott szennyező anyagokat egy konténerbe gyűjtik, és hulladéklerakókra szállítják. Ezt követően a szennyvíz egy hosszanti átfolyású homokfogóba kerül, ahol a 3 mm-nél kisebb szemcséjű homokot, homokos szervtelen anyagot leválasztjuk a vízből. Ez is konténerbe, majd ugyanúgy hulladéklerakóba kerül. Itt ér véget a szennyvíztisztításunk első fázisa, a mechanikai tisztítás. Ezután következik az eleven iszap segítségével végzett biológiai tisztítás, ahol a biológiai eljárás hatékonyságát keveréssel, levegőbefújással és vegyszeres kicsapatással is fokozzák. A biológiai tisztítás után a szennyvizet 2 darab 40 méter átmérőjű utóülepítőbe vezetik, ahol szétválasztják az eleven iszapot a víztől. A víz felúszik az utóülepítő tetejére, ahonnan elvezetik és fertőtlenítik, majd átjuttatják a befogadóba. Magát az eleven iszapot, ami a biológiai tisztítást végzi, visszavezetjük az utóülepítőből a tisztítóra. Mivel ez az eleven iszap folyamatosan képződik, egy részét elkülönítik, ezt nevezik fölös iszapnak. Zalaegerszeg büszkélkedhet azzal az előremutató technológiával is, melynek során a fölös iszapból energiát, biogázt állítanak elő. A biogáz előállításához nem csak fölös iszapot használnak, hanem, hogy a biogáz mennyiségét megnöveljék, szerves hulladékokat is fogadnak a szilárd hulladékfogadóban, amit feldolgozás után a szennyvíz iszapba tudnak keverni. Ez a keverék kerül be a rothasztóba, ahol a rothadás során biogáz képződik. Az így keletkezett biogázból energiát termelnek, mellyel a szennyvíztelep villamos energia igényének felét tudják fedezni. Előreláthatólag néhány éven belül energetikai szempontból az egész telep önfenntartó lehet. A biogáz termelő rothasztás után fennmaradó maradék anyagot iszap centrifugával víztelenítik, és a víztelen iszapot egy tározóba szállítják. Ezt az iszapot szennyezőanyag, illetve tápanyagvizsgálat után a mezőgazdaságban tápanyagpótlásra használják fel. És mi történik a tisztított vízzel az ülepítés után? Az ülepítés után elfolyó tisztított vizet fertőtlenítik. Különlegessége az zalaegerszegi telepnek, hogy a Zalafolyó és a Balaton védelme érdekében nem vegyszerrel, hanem UV-fénnyel fertőtlenítenek. Összesen 80 darab UV-lámpa világítja át a vizet. Ennek előfeltétele, hogy a víz nagyon tiszta, jól átlátható legyen, ezért biztonsági okokból 2 darab utószűrőt is használnak, ami 40 mikrométeres lukátmérővel leszűri a maradék szilárd szennyeződést is a tisztított vízből, ezáltal a fertőtlenítés hatásfokát javítja, és így kerül végül a Zalába sok szempontból a folyóvíznél is tisztább tisztított szennyvíz. Ez a gondos és korszerű eljárás biztosítja tehát, hogy élővizeink tiszták és biztonságosak maradjanak. Így amikor legközelebb ellátogat kedvenc horgászhelyére az Alafolyóhoz, vagy megmártózik a Balaton hűs vizében, nyugodtan élvezheti a természetet, tudva, hogy a háttérben egy professzionális rendszer gondoskodik a víz minőségéről és egészségéről. Köszönjük, hogy velünk tartott, és vigyázzunk továbbra is együtt környezetünkre!